Egyensúly az Istennel, egyensúly önmagammal, egyensúly a családban, egyensúly a magyarsággal, a népművészettel. Ennek a megtartása nem egy egyszerű dolog, de erre törekszem mind a munkámban és mind a hétköznapokban. Hello, sziasztok, gyertek be! Hát most itt folyik a munka. Gyertek velem, igyatok egy kávét, a többit meg megbeszéljük. Hosszú kávét. A ruha az felkerül valakire. Tehát olyan, mint egy külső burok, ugye? Tehát a szellemedet, a lelkedet, azt a tested hordja, azt is ápolni kell, és az, hogy te ki vagy, hogy mit fejezel ki, ezt el tudod mondani a legkülsőbb burkoddal. Kerámikusként indultam, de az egy nagyon magányos szakma volt, ezért váltottam, és az Istennek tett ígéret volt. Azt ígértem Istennek, hogy ha engem átvesznek a divattervező szakra az Iparművészeti Egyetemen, akkor én az ő szolgálatába állok. Keresztények mindig mondták, hogy hát divattervező, hogy lehet keresztény, hogy lehet keresztény? Tehát ez volt az első legnagyobb megmérettetés, amit az Istennel kellett megvívnom, hogy ő vele karöltve tudom csak ezt végigcsinálni. És ő azt mondta, hogy Melinda, csináld. Gyökerek Kalocsához kötnek, és nagyon sok téves kép volt Kalocsáról. És a nagybátyám egyszer mondta, hogy na, Hugi, gyere, ülj be a kocsiba, és akkor levitt Kalocsára. Olyan nagy élmény volt nekem akkor egyetemistaként, hogy azokat a régi felvételeket látni, hogy hát ez nem is az, amit mi ma ismerünk. És hogy ennek is egy története van, egy változása van. És az nagyon izgalmas volt számomra, és úgy éreztem, hogy mivel magyar vagyok, mivel itt élek, ezért szeretném ezt megismerni. És akkor rájöttem, hogy Magyarország mennyire gazdag, nagyon gazdag. Leülhetünk ám itt kint, gyertek! A bátyámnak az első lánya, aki akkor még nagyon pici volt, Petra, ő nem tudta kimondani a nevemet, hogy Melinda. Túl hosszú volt neki, akkor kezdett beszélni, és azt kezdte elmondani, hogy Mei. És akkor ez a barátoknak annyira megtetszett, hogy átvették, de ők pedig elkezdtek becézni, hogy Meike, úgyhogy ennyi a márkanév. Ajándékba kaptam. Nekem csak egy gyermekem van. De akinek van 5 gyermeke, hogy dönti el, hogy melyiket szereti a legjobban? Tehát a magyar népművészetben pont az a legzseniálisabb és legcsodálatosabb, hogy mindegyik nagyon más. És a legutóbbi munkám, ami tulajdonképpen most még publikálva sincsen, ez a gömöri tájegységnek a feldolgozása. És akkor nézzük is meg, gyertek be velem, jó? Megmutatom, hogy milyen gyönyörű ez a gömöri fehér csomósímzés. 300 csomót kellett kötnöm, hogy ha megnézitek, valamennyire hasonlítson az ő csomójukhoz. Ez egy misszió. Az, hogy megmutassuk, hogy Magyarország tényleg gazdag, és népművészete mennyire csodálatos, mennyi sokféle tájegységünk van. Rengeteg olyan tájegység van, ami még le sincs gyűjtve. Tehát ha csak azt elkezdem megmutatni, amelyek már le vannak gyűjtve, hát az is egy életmű. Azért jellemzi ez a hagyomány és divat kifejezés a Meike márka kincset, mert én magam sem szeretek rohanó életmódot élni. Keresem az egyensúlyt, keresem a harmóniát. Ugye a trendek azok fél évente váltják egymást, és én nem bírom ezt a gyors életmódot. Ez az ösztöndíj, a Réka Darida Foundation ösztöndíj, ez egy csodálatos, tehát ez számomra ez egy csoda. Az első ösztöndíjasok között vagyok, tehát felkéréses alapon, és ez egy isteni csoda. Tehát eleve ez az év, hogy alkothatok, hogy azt a programot csinálhatom, ami a szívemen van, ez egy isteni csoda. Tehát nekem New York
magyarokkal van kapcsolatom, illetve Nagy Ildikóval, aki a Magyar Háznak a vezetője. Olyan jó azt látni, hogy ott kint New Yorkban ők szeretnék megmutatni, hogy ők magyarok. New Yorkban ismertem meg Rosonczky Mihályt, aki pedig kapcsolatba állt a Magyarország barátaival, és így kerültem én ki Berlinbe. Tehát, hogy ez is egy másik terület volt, hogy Magyarország barátai szervezték meg ide ezt a divatbemutatót, ami szintén egy nagyon nagy élmény volt. Én azt üzenem a magyaroknak, hogy éljék meg a kapcsolatot a Jóistennel, egymással, a környezetükkel, a magyarságukkal, és találják meg ebben a harmóniát.